Sziasztok, Joanny vagyok, üdvözöllek a csatornámon, és a mai videóban a Witcher-t fogjuk folytatni. Megpróbáljuk akkor a főküldivel kezdeni a dolgokat, és megkeresni a szerzetes, vagy papot, vagy mi volt az, valami ilyesmi. Nézzük meg a küldiket. Tiszteletessel kell beszélni. Olyan messzire kell menni? Hát akkor menjünk, oda tiszteleteshez el kell menni. Hát csak itt tudok kimenni. Esik az eső? Hát jó, remélem, hogy abban nem lesz probléma, hogy ennyire esik az eső. Nem jó. Esik. Rohangálnak. Mindegy. Menjünk oda, reméljük nem lesz probléma. Te fura! Így a madarak felrepülnek előtte. Na, mi történik? Állj! Te, mi vagy te? Egy Witcher. Katonák vagyunk. Most megyek. Látnunk kell, hogy nem vagy beteg. Immunis vagyok. Nem tudunk semmiféle immunitásról. Ellenőriznünk kell. Hogy vagyok? Szörnyen festesz, de egészséges vagy. Tovább mehetsz. Éljen. Mi? Ez fura volt. Ó, itt vagyunk már közel. Ide? Nem vagyunk. Ide a házba kell menni. Csak így kopogás nélkül betöltünk hozzá. Ó, itt fekszik. Épp alszik. Hát, amíg alszik, addig körbenézünk. És ezeket így el lehet vinni tőle a dolgait? Tudnám ezeket hol lehet eladni. Oké, beszéljünk vele. Távozz, gonosz sátán fagy! De fura ez a szakár! Én csupán beszélni szeretnék veled. Nem mondok semmit. A szalamandrát kutatom. Azt hallottam, ide jöttek. Meg fognak ölni minket miattad. Meg tudom hálálni a szívességedet. Hogyan? A gucca bestéje miatt. Mi között hozzá? Witcher vagyok. Talán segíthetnék. Nemrég járt már itt egy másik Witcher. Berengár. Azt ígérte, megöli a bestiát, de elmenekült, mikor meghallotta az ordítását. Kérdezzük erről a Witcherről? Egy másik Witcher. Ideges tekintet. Arca akár egy gyilkosé. Ő sem férkőzett jobban a bizalmamba, mint te. Nem a bizalom a fontos, hanem a munka. Bizalmam elnyeréséhez juttasd el az örök tűz fényét az emberekhez. 5 kápolna van a falu körül. A tűz nem fogja megijeszteni a bestiát. Ez nem egy egyszerű kóborkutya. Az örök tűz, Isten káromló! Biztos lehetsz benne, hogy elijeszti majd a szörnyeket, mert már mondták róla, hogy habár a lelke sötétségben él és arca egy rémálom, ne ítéld meg túl szigorúan, mert ő fogja elvinni a remény lángját a sötétségbe. És azt is, hogy csak az örök tűz fényében leszel biztonságban. Rendben. 100 orembe kerül. Nagyon jó. 100 orem? Az örök tűznek meg kell jelennie éjszaka, mind az 5 kápolnában. Oké. Olyan embereket keresek, akik szalamandra jelvényt viselnek. Nem túl bölcs dolog. Miért? Megrövidülhet az életed, ha nem hagyod békén őket. Nem félek. Egy másik Witcher is ezzel hencegett. És most hol van? Látod? Nem. Elmenekült. Az nem én vagyok. Ne gúnyolódj a szalamandrával. Az egész falu okkal rettek tőlük. Mindenkit meg kellene győznöd. Azt hogy tehetném meg?
Én azt kérem tőled, öld meg a bestiát. A többiek pedig látogasd meg Odót, Mikult és Harent. Meg tudod oldani az ő problémájukat is? Ők a féle helyi tekintélyek? Mindenki ismeri és tiszteli őket. Odó gazdag, Haren egy kereskedő, Mikul pedig egy városi őr. Nyerd meg a bizalmukat, és megnyered a falu többi lakójáit is. Meglátjuk. Várj! Azt kell hinniük, hogy én küldtelek. Mutasd meg nekik ezt az örök tűz gyűrűjét. Oké. Tehát van ilyen pecsét gyűrünk, és hogyha megfelelőt mutatok, akkor kedvesebbek lesznek velünk, hogyha viszont nem, akkor barátságtalanak lesznek. És ezt most fel kell vennünk. Oda. Oké. Kezdjük szerintem ezzel a tüzes dologgal. Első körben az oltárhoz kell elmenni. Ehhez? Ezzel tudom meggyújtani? Ezeket kell meggyújtani. És nem tudom, hogy automatikusan kijelölte nekem a következőt? Aha, de jó! Megígértem a tiszteletesnek, hogy felgyújtom ezeket éjszakára. Lenőzött valamiért nem engedtem meggyújtani. És eljövök egy másikhoz, megnézzük, hogy ezt megengedi-e. Megígértem a tiszteletesnek, hogy felgyújtom ezeket éjszakára. Lehet, hogy azért, mert... nincs este? Éjszaka kell csinálni? Megígértem a tiszteletesnek, hogy felgyújtom ezeket éjszakára. Jó, akkor mindegy, akkor menjünk egy másik küldire addig. Majd este visszatérünk rá. Valamerre erre kellett jönni. Most mi történik? Eleget láttál? Nem hallottam semmit abból, amit mit beszélgetnek. Nyomorú. Segíteni vagy nem segíteni. Ez a vicserek dilemmája. Jó, segítsünk. De kinek? De kinek segítsek? Utazó? Utazó? Mindegyik üt engem. Ja, neki kellett segíteni, bocs. Ez is megütöttük. Köszönöm, hogy foglalkoztál azokkal a kutyákkal. Várj, Geralt, átkozott legyek. Valami baj van. Tipikus. Meghalsz, visszatérsz az életbe, eltűnsz 5 évre, és aztán azt kérdezed, mi a baj? Ki vagy te? Részeg vagy. A barátod vagyok, Zoltán Csivály. Hol voltál? Nem tudom megmondani. Ne aggódj, csak örülök, hogy látlak. Félreértesz, nem emlékszem rá. Ígyunk egy sört és beszélgessünk, mint régen. Talán máskor. Hát Gerard, nem tudom, hogy mi történt. Hogy vagy? Üzletet akarok nyitni Vizimában. Mehekemből hoznám az árut. A Breckenrixek ugyanis már nem hagynak békén. A Breckenrixek? Feleségül szeretném venni Eudora Breckenrixet. Csak hogy az apósom eléggé anyagias. A közbánya, ahol a háború után dolgoztam, teljes csőd volt. Ugyanazokat tudjuk megkérdezni? A barátommal kellett volna találkoznom ebben a faluban, de nem jött el. Talán bajban van. Nem lepne meg. Csatlakozott a mókusokhoz.
és újabban már a kupecekkel kereskedik. Mókusok és kupecek? A mókusok másfajúak, akik azt gondolják, egyenlőek lesznek, ha embereket lőnek le a fák mögül. A kupecek kereskedők, akik fegyvereket adnak el a mókusoknak. Értem. Engem itt nem látnak szívesen. A szóbeszédek szerint a másfajúakat vádolják a pestis és a bestia miatt. Különben megkeresném a barátomat. Amint megtudok valamit, szólok. Köszönöm, barátom. Mesélj nekem a mókusokról. A romantikus mesék kis másfajú bolondjai. Fegyvert fogtak, hogy értelmetlen ideákért harcoljanak. A Nilfgaard elleni háborúban Emir arra használta őket, hogy felprédálják a királyságokat. Jó, szerintem mindent megkérdeztünk. Nem kell. Később beszélünk. Segítettünk Zoltánnak. Vannak náluk dolgok. Ezt elvesztjük. Azért csak kardok, azok nem kellenek. Fickós vagyok. Oké. Mit jelzi, ide kell jönnöm? Ó, az egyik, akivel beszélnünk kell. Nem akartam átvenni. Nem kell. Nem lehet vicce rakni? Nem mindegy. Beszéljünk vele. Légy üdvözölve. Te ki? Harem Brog, zsoldos és kereskedő. Mi szél hozott erre? Mit tudsz ajánlani nekem? Gondolom a tiszteletes küldött. Persze. Miért nem tudok hinni neked? Mutassuk meg neki egy gyűrűt. Az örök tűz. A tiszteletes ajándéka. A tiszteletes küldött. Úgy gondolja, szükséged lehet egy Witcherre. Van is. Éjszakánként a holtak visszajönnek a folyóba. Na megint éjszaka. Segíts rajtam. Busásan megfizetlek. 200 orenért segítek neked, de többet kell tudnom a szalamandráról. Sok a szalamandra minden baj forrása. Igen? Mégis nem baj. Megegyezünk. Átkozott élő holtak. Elijesztik a vásárlókat és tönkreteszik a ládáimat. Márpedig ez egy értékes szállítmány egy különleges vevő részére. Mit árulsz? Mindent, de tényleg. De sajnos nehéz idők járnak, kicsi a választék. Mutasd. A vevőnek mindig igaza van. Ha, tehát akkor meg tudjuk nézni, miket árul. És ezeket el is tudom adni. Csak nem tudom, hogy kell-e valamire. Hát eladjuk. Legalább lesz egy kis helyünk. Itt az inventoryban, hogyha eladom. Mondjuk ez a bombákhoz jó. És lehet, hogy akkor azt megtartjuk. Jó. Akkor ennyi. Ő is adott most nekünk egy küldetést. Ez kell most nekünk. Ide kell mennem. Hát megnézzük, hogyha most oda megyek, akkor mi van, de lehet, hogy az majd csak este lesz jó az a küldetés. Valahogy meg kéne próbálnunk meditálni. Van 9 pontunk is, amit le tudnék osztani. Mennyit meditáljunk, hogy este legyen? Mondjuk egy 6 óra. Mindig nincs este. Akkor még. Ja, hogy itt látom. Aha. Oké. Most már este van. És ezekkel kell itt elbánni.
Nem olyan, hogyha nem ütne félre folyton. Én nem tudom eltalálni. Most jó lesz. Van náluk pénz? Kész is van a küldi. Juhú! És ki? Kedmél Hafkán! Üdvözlet! Nem beszélem a nyelveteket. Naendoin, Essevad Gern. Nem félünk tőled, Witcher? Hol van Harenbrog? Ígért nekünk kupec árut. Nem tetszik a hangnemed. Haren nem említett benneteket. Én csak folytó lidércekre vadászom. Vártel, Naen! Nem vagy Aen Seide, de nem vagy mocskos Doin sem. Elvisszük a fegyvereket, és mindenki békében elmegy. Az áru Harené, bocsáss meg Aen Seide, de ne érj hozzá azokhoz a ládákhoz. Jól figyelj ide, Vadgern. Mi egy 20 fős tündeegység részei vagyunk. A testvéreink betegségtől és éhségtől szenvednek. Ezek a ládák ételt, gyógyszert és fegyvereket rejtenek. Most azonnal kellenek nekik, ajaj, mivel nem nekem kell eldönteni. Megközelíteni Vizima falait. Értem, mit akarsz mondani. Remek. Nincs választásunk. De neked igen. Ó, ne már! Most ha elviszik, akkor lehet, hogy nem fog minket kifizetni. De mégis úgy érzem, hogy az lenne jó döntés, hogyha odaadnám nekik és elvihetnék, mert most mondta, hogy betegek még stb. És én hiszek rendben, neki. Rendben, vigyétek az árut. Nem vagyunk bűnözők. Fizetünk érte. Van aranyunk, bőreink, növényeink. Na, tessék. Csak add az aranyat. Itt az aranyad, és most elvisszük, ami azonnal kell. A többiért később visszatérünk. A folytó lidércek nem háborgatnak benneteket többé. Vafail Vadgern. Viszlát. Hát, ez van. Mennyi pénzt adott? Adott pénzt. Volt még valami. Oké. Hát ez van. Nem akartam őket bántani. Csak most lehet, hogy így haragudni fog ránk. Na majd meglátjuk. Akkor odaadjuk neki a pénzt. Hol van? Jaj, itt alszik. Witcher. Mondjuk el. Megöltem a folytó lidérceket, és találkoztam a tündékkel is. Nem ismerek egyetlen tündét sem. Vártak már. Kik azok? Skoyatel, mókusok, másfajú szabadságharcosok. Aki velük üzletel, felköttetik. Árulj el engem, és szintén lógni fogsz. Tartom a szám. Te miért foglalkozol velük? Valamiből meg kell élnem. Így vagy úgy, elvégeztem a munkát. Alábecsültelek. Véletlenül nem tudod, hogy mi történt a tündékkel? Beszéltünk. Az egész csapat fog eljönni a holmikért. Veszélyes közelebb jönniük Vizimához. Ha valaki észreveszi őket... Vagyis? A Skoyatelek feje sokat ér. De felejtsd el. Itt a pénzed. Én csak és a tőle is kapunk? Akarom. Aztán beszélj a szalamandráról. Itt van az aranyad. A szalamandra? Sarcot szednek a falusiaktól, és lemészárolják őket, ha ellenállnak. Hol találom őket? A tiszteletes majd eldönti, mit kell tudnod. Minden esetre én nem bánnám, ha eltakarodnának. Viszlát. Oké. Okay. Kaptunk egy csomó pénzt. Van 466 pénzünk. Yes! És az ő bizalmát sikerült elnyerni. És még mindig este van, mert akkor be tudnám most gyújtani a tüzeket. Igen, akkor most gyorsan begyújtjuk még a tüzeket is. Hát hiába szeretnék itt átmenni, nem fogok szerintem tudni, mert körbe van zárva kerítéssel. És nem tudom, hogy át tud-e menni rajta. Megint jönnek ezek a kutyákok.
Kutyák hordanak magunknál bármit is. Vigyük el azokat is. Hát, ha kell. Lehet, hogy nekik segíteni kéne. Ó, nem, mert nem értem, hogy időben is meghaltak. Igen, sokan lettek hirtelen ezek a kutyák. Valamivel lehet, hogy fel kéne töltenem a HP-mat, hogyha lehetséges. Ajaj. Volt nálunk valami főzet, ami segít. Ez itt micsoda? Érdekes. Jó, most csinálj meg a küldit. Egyre több ilyen szörny jön. Próbálj meg megcsinálni a küldit. Közben tölt a... Ne! Ne, ne, ne! Áh, túl gyorsan meghalnak. Szegény nem tudtam megvédeni, túl gyorsan meghalt. Hűha. Bocsi a kinti hangok miatt, de elég rendesen elkezdett fújni a szél. Igyekeznem kell, nem tudom mennyi ideig. Ez mi? Érdekes. Van még este. És este kell ezt intézni. Hú, az utolsó jó messze van. Sikerült! És most eltűntek ezáltal a szörnyek? Eltűntek. Vissza tudunk menni most a tiszteleteshez, ezt elintéztük. De... lehet, hogy nem vissza kéne menni, hanem folytatni kéne a küldiket, és majd csak utána visszamenni. Ezt a kettőt még meg kell csinálni. Oda kell menni. Akkor az jó is, mert pont itt vagyunk. A gyomrom, átkozott boszorkány. Tudok rajta segíteni? A gyomrom, átkozott boszorkány. Valaki kiabál. De honnan? Hát hiába gyújtottam be a tüzet, továbbra is jönnek ezek a dők. Ide kellett jönnünk. Ki van ott? Én egy Witcher vagyok. Nincs nálam semmi, amit elvehetnél tőlem. Nyugalom, csak szeretnék feltenni néhány kérdést. Nem beszélek idegenekkel. Geralt vagyok. Most már nem vagyok idegen. Így áll egyet, Gervant mester. Tudjuk, hogy a kémek nem isznak. Akkor ígyunk. Majdnem elfelejtettem a legfontosabbat. Láttad a tiszteletest? Igen. Persze. Aha. Azt mondta, kérdezzünk meg minden idegent. Mutassuk meg a gyűrűt. Az örök tűz gyűrűje. Bizonyára a tiszteletestől származik. Igen. A tiszteletes küldött, hogy segítsek. Mindig gondol rám. Itt van ez a kertészkedős probléma. Én nem vagyok kertész. Hadd fejezzem be!
Egy kis idővel ezelőtt furcsa növények kezdtek nőni a kertben. És ezek a növények éltek. Először hasznosnak tűntek, mert eltüntették a vakondokat és a rovarokat. Akkor meg mi a probléma? Az, hogy most akkorák, mint egy jól megtermett ember. Szerencsére napközben a föld alatt vannak, de félek közelebb menni. 120 orenért szívesen segítek. 50 orent vagyok hajlandó fizetni. Mi? Vegyünk egyet. Segít. Nem fog berúgni ettől. Százhúsz, és nem kevesebb. 2 gazért, 70 oren. 120. Valamiből meg kell élnem. És meg kell vennem a piám. 80. És ez az utolsó ajánlatom. Egészség. Oké. Hát ez érdekes lesz így. Erős cucc. 100. Megegyeztünk. Ha, még egy utolsót. Ajaj. Így kell egyezni a növényeket. Ez nagyon jó lesz. Ez így nagyon király. És hogy találod el így? Kicsit sok van belőle. Jó, egy megvan, azt hiszem. Hú, ne, várjunk. Baj van, meg fogok halni. Ne. Ez az, ez kell nekem. Hú. Majdnem baj volt. Remélem, csak ezt a 2-t kell elintézni. Meglehetősen nehéz. Na jó, menjünk, mert mindjárt fel kell a nap, aztán nem fogsz megcsinálni. Hagyja még én. Hát ez így... Nem bírok közel menni hozzá. Na. Fuf. Oké. Ezek nem hagytak el valamit? Nem. Jó. Akkor besétálunk oda. Szegény. Pedig épp kiváltottam neki a tábortűznél, hogy ne legyen annyira részeg, de hát, hogy látszik, hogy nem segít rajta. Az ajtóból is elég bűn bejönni. Na, itt vagyunk. Na, adjál több piát, légy szíves. Csak az igazat. Lekaszaboltam a szörnyeket a kertben. Fizes. 80 orent mondtál? Tessék. 100-ban egyeztünk meg. Ittunk egy keveset, de ritkán csal meg az emlékezetem. Na, ide figyelj. Jól van, itt van a pénzed. Mondtam, hogy ne részegen öldös szörnyeket éjszaka, de te erősködtél. Megrémítesz. Kockáztattam az életemet miattad, te meg megpróbálsz átverni. Ne felejtsd el megemlíteni a tiszteletesnek, hogy segítettem rajtad. Jó, hát innen fogjuk folytatni. Még egyet meg kéne győznünk arról, hogy... Kicsodát is. Mikul. Őt meg kell győznünk arról, hogy rendesek vagyunk, és akkor utána vissza tudunk menni a tiszteleteshez, és kikérdezhetjük a szalamandrákról. Úgyhogy innen fogjuk folytatni, remélem, hogy tetszett nektek ez a rész, ha igen, akkor nem érzek egy lájkot. Ha szeretitek, amit csinálok, akkor ne felejtsetek el feliratkozni, és legközelebb találkozunk. Sziasztok!